Sziasztok! A mai videónk alanya vagy tárgya egy akkumulátorvizsgáló műszer a FNIRSI-től. Igazából ez nagyon sokféle akkumulátor vizsgálatának, állapotának a felmérésére alkalmas, de a képességei leginkább a járműindító akkumulátorok részletes vizsgálatára teszik tökéletessé, ugyanis amellett, hogy a pillanatnyi feszültséget és a belső ellenállást tudja mérni, amellett például az indítózás közbeni feszültségesést is tudja monitorozni, de például a töltés azt is tudja mérni, hogy mennyire veszi a töltést az akku, de például a töltőáram ingadozásából azt is valamilyen szinten ki tudja mutatni, hogy milyen állapotban van a generátorunk, szóval egész sok mindenre alkalmas. Ebben a videóban megnézzük, hogy pontosan mit tud és milyen minőségű. Tartsatok velem! Ez az akciótól függően olyan 10 és 15 000 forint közötti áron kapható műszer. A linkjét berakom a videó leírásába szokás szerint, meg kuponkód is van. Úgyhogy ott meg tudjátok venni. Egyébként magyar shopba is kapható, csak hát ma a magyar shopba 25-be kerül, nem pedig 12-be. Azért szerintem az nem mindegy. Na, nézzük. Szokás szerint van egy jó kis ilyen kis tokja, vagy szütyője, vagy nem tudom én milyen. És akkor itt van benne maga a kütyű. A FNIRSI-től megszokott, teljesen jó minőségű, jó a fogása, jó az anyaga, jól van összerakva, nem sóriás, nem, tehát teljesen egy komoly minőségű műszer benyomását kelti, a gombja is teljesen jó érzéssel nyomkodhatóak, ezek a csipeszei is erős rugóval, masszív anyagból vannak elkészítve, szóval na, így kézbe fogva egy teljesen rendben lévő kis kütyű, és ezen kívül van hozzá egy használati útmutató kínai és angol nyelven, valamint egy USB-A, USB-C kábel. Ez nem töltésre szolgál, itt van egyébként az oldalán az USB-C bemenet, ugyanis ennek a készüléknek nincsen beépített akkumulátora, amit tölteni kellene, hanem mindig arról az akkuról kapja az energiát, amire rá van csiptetve, amit éppen vizsgálunk vele. Ez az USB kábel, ez arra szolgál, hogy ezen keresztül lehet a firmware-jét frissíteni, hogyha szükséges. A FNIRSI-nél erre is adnak, hogy bizonyos időközönként frissítik a szoftverét a kütyüknek, néha új funkciókkal, vagy pontosabb méréssel, vagy ilyesmivel ellátva őket. Szóval itt van terméktámogatás. Én fel vagyok iratkozva a hírlevelükre, és szoktak jönni értesítések, amikor egy készüléknek új letölthető firmware-je van. Na, akkor nézzük. Ez ugyan nem egy indító akkumulátor, hanem egy 140 Ah lítium-vas-foszfát akku, erről is van egyébként bemutató videó, teljesen jó, én ezzel a Litink márkával most találkoztam először, de teljesen rendben van, ez is megfelelő minőségű. Most már egyébként én nem nagyon találkoztam olyan lítium-vas-foszfát akkuval, ami szar lett volna, ez is teljesen jó. Arra így első körben jó lesz, hogy egyrészt megmutassam a készülék menüjét, meg az alapfunkcióit, ugyanis, ahogy mondtam, sokféle akku alaptulajdonságainak a vizsgálatára alkalmas. Hogyha rácsipteted az akkunak a portjára, akkor egyből be is kapcsol, amint áramot kap, egyből megjelenik a kezdőképernyő. Tehát itt az alapmenüt látjuk egyből, és akkor így tudunk a nyilakkal lépkedni a különböző funkciók között, és amit még így alapból meg tudunk nézni, az a System információ. Angol és kínai nyelv közül lehet választani, illetve itt lehet a Night és a Day mód közül választani, ami azt jelenti, hogy ilyen fehéren világítson a kijelző, vagy pedig ilyen fekete
legyen a háttér, és ide az általános akkuvizsgálatba belépve megadhatjuk az akkumulátor feszültségét, 12, illetve 24 volt közül választhatunk, illetve a különböző minősítések, nemzetközi minősítések közül is választhatunk. Lehet ugye az unknown, vagyis ismeretlen, CCA, IEC és a többi. Ebben nem akarok nagyon belemenni. Ebben az esetben, mivel ez nem egy indító akkumulátor, én az unknown-t választom, és akkor 13,38 volt, és 6,19 millióm belső ellenállás, és a CCA szerinte 351 lenne, ha ez egy indító akkumulátor lenne. Egyébként CCA minősítés, ezt most olvasom, mert nem tudom fejből, azt az amperszámot jelenti egy indító akkumulátor esetében, amelyet az akkumulátor 30 másodpercig -18 fokon is képes biztosítani indítózás közben, mielőtt a feszültsége 7,2 volt alá csökkenne. Ez rá szokott lenni írva az akkumulátorokra, hogy ez a minősítés szerint mekkora amperszámmal rendelkeznek. A műszer egy ismeretlen akkumulátor esetében ezt is megbecsüli, és ezt is kiírja nekünk. És itt még egy kontrollmérést is csinálok ezzel a Kaiwitz multiméterrel. Megnézzük, hogy ehhez képest ez mekkora feszültséget mutat. Ugye a FNIRSI műszerünk 13,38 voltot mér, a Kaiwitz pedig 13,34, tehát 400 volt eltérés van a kettő között, hát ez szerintem hiba határon belül van, úgyhogy én azt mondanám, hogy ez mind a kettő megfelelő pontossággal tud feszültséget mérni, legalábbis biztosan. Ja, és mivel rájöttem, hogy egy belső ellenállás mérő műszer is van itthon, ez is FNIRSI, egyébként nézd meg, hogy a maga a géptest az teljesen ugyanaz a mindkettőnél, tehát ugyanabban a házba van építve mindkét kütyű, ezért azt is megnézzük, hogy a belső ellenállás tekintetében mennyire pontos ez az akkuvizsgáló. Ez kifejezetten egy belső ellenállás mérő műszer, erről is van külön videó, itt meg tudod nézni, ha még nem láttad. Egyébként erről is van külön videó, annak a linkjét is beteszem ide. Valószínűleg ez, mivel ez kifejezetten belső ellenállás mérő, valószínűleg ez pontosabb, de megnézzük, hogy egymáshoz képest mit mutat a két kütyű. Na, most ráraktam. Most az előbb 6, valamennyi milliómot mutatott, most viszont 8,6-ot, hát az egyébként úgy nagyságrendileg ugyanaz. És akkor nézzük, mennyit mutat a másik. Na, működj. Hát ott feszültségre nagyon hasonlót mutatnak, tehát 13,39, ezen a belső ellenállás mérőn pedig 13,34. A belső ellenállás az 8,6 az akkuvizsgáló szerint, és hát ott olyan 9-10 millióm a másik szerint, hát ez a 2 millióm eltérés, ez is igazából nagyon kicsi különbség, szóval igazából meglehetősen hasonló eredményt mutat mindkettő, és akkor a többi funkció, a start, a load és a charge, az pedig a járműbe beépített indító akkumulátorok működés közbeni vizsgálatára való. Ezekhez mindjárt elmegyünk az autóhoz, és megpróbálom ezeket is megmutatni. Na, kijöttünk ide az autóhoz egy valódi indítóakku tesztjére. Ebbe a kocsiba egy 77 amperórás, 760 amper indítóáramú akku van, viszont ezt a 760 ampert, ezt nem a CCA szabvány szerint határozták meg, aminek az előbb elmondtam, hogy mit jelent, hanem az EN szabvány szerint. Ez egy kicsit más mérési paramétereket jelent, ebben most nem megyünk bele. A lényeg, hogy ez a CCA, az EN, meg még többféle ilyen szabvány beállítható ezen a készüléken, és akkor az is szerint a szabvány szerint fogja mérni az akkunkat, és
ezáltal, hogy tudja a belső ellenállását, illetve a feszültségét, meg tudja, hogy milyen szabvány szerint kell mérni, ezáltal meg fogja tudni nekünk mondani, hogy hány százalékos állapotban van az adott akku az új állapotához képest. Hogyha rácsiptetem, és ugye nem kell hozzá kiszerelni az akut, hogy meg tudjuk mérni, hanem szimplán csak itt a helyén rácsipteted a csipeszeket, és akkor általános akkumérés 12 volt, itt alul pedig az EN szabvány, és itt a mérés 12,51 volt, CCA szerint 651 amper indítóáram, 1,5 millió belső ellenállás, ez szerinte az akku eredeti kapacitásának a 85%-át bírja még, és ez egy good battery life, tehát jó állapotban lévő akut jelez. Ez igazából valószínűleg így is van, mert ezt az akut körülbelül 1 éve raktuk bele az autóba, és ezzel a kocsival főleg hosszabb utakra megyünk, az nem nagyon nyírja az akut, úgyhogy ez valóban egy jó állapotú akku az én véleményem szerint is, de így most vissza is igazolta a műszer. Oké, a következő menüpontunk a start. Ott hát kell nyilván egy indítást csinálni, launch test, és akkor itt mutatja, hogy mennyi az alapfeszültség, és itt mellette fogja mutatni, hogy mennyire esett le az indítózás közben. Na nézzük, hogy mi történt. Szerinte ez egy gyenge indítási teljesítményre képes akku, hiszen 10,9 volt, 10,9 század voltra visszaesett a feszültsége indítás közben. Hát nem tudom, én nem gondolnám, hogy ez egy rossz állapotban lévő akku, ugye, ahogy az előbb mondtam is. Az már más kérdés, hogy ez egy nagy 2.2-es dízel motor, ez nyilván most teljesen hidegen volt indítva ráadásul, tehát ez a kocsi egy hete nem volt beindítva, és most indítottam először, azt viszonylag nehéz indítani, meg ráadásul előtte ugye izzítani is kell. Most csináltam még egy indítást, most már 59%-ot mutat, tehát már ennyitől, hogy egy kicsit meg volt járatva, már ennyitől könnyebben indul a motor, és már ennyitől jobb értéket mutat. Egyszerűen arról van szó, hogy a dízel, nagyköpcentés dízelt nagyon nehéz indítani, és ez egy kicsit valószínűleg félrevezette a műszert. És a következő az pedig a load. Itt el kell indítani és járatni kell az autót, és közben mutatja az adott értékeket. És akkor gombnyomásra elindul a mérés, és mutatja, hogy ugye közben megy a töltés, itt van a dinamik 14,35, 37, 38, nagyon kicsi tartományban, néhány tized voltos tartományban változik csak, és azt mondja, hogy hát a standard az nagyobb, mint 13,4-nek kell lennie ilyenkor terhelés alatt a töltésnek, és hát ennél jóval fölötte vagyunk. Itt azt is mutatja, hogy a minimum indítás után 14,26 volt, tehát szerinte 96%-os ebből a szempontból az akkumulátorunk. És a másik pedig a charge. A charge-ot, tehát a töltést, azt egy nagyobb fordulatszámon kellene vizsgálni, csak az a baj vele, hogyha beülök a kocsiba és nyomom a gázt, hogy egy ilyen 3000-es fordulatszámot elérjen a motor, amikor már ugye megfelelő a töltés, akkor nem fogom látni a kijelzőt, tehát ebben az esetben ugye vagy kell egy segítő, aki nézi a monitort, vagy kell egy kamera, amivel felveszed, mert sajnos rögzíteni nem tudja
a képernyőn megjelenő dolgokat a készülék, hanem csak abban a pillanatban tudod leolvasni, amikor az történik. Na, visszanéztem a felvételen, és gyakorlatilag már előtte alapjáraton is ugyanazt mutatta, hogy 100%-os állapotban van az akkunak a töltésfelvevő képessége. Aztán amikor benyomtam a gázt, akkor is ugyanezen maradt. Az látszik, hogy tök jól működik a készülék, és hát nagyon sokkal több mindenre alkalmas, mint egy kizárólag belső ellenállást, illetve feszültséget mérni tudó kütyű, mert hiszen ezáltal, hogy ezeket a paramétereket is mérni lehet vele, ezáltal egy jóval átfogóbb képet lehet kapni, jóval pontosabb képet lehet kapni az akkunak az állapotáról. Én azt gondolom, hogy ha valakinek már több járműve van otthon, nekünk 2 autó van, meg 2 motor, már akkor akár egy magánembernek is megérheti, mert hogyha ezzel meg tudod állapítani, hogy milyen állapotban van az akku, és ezzel mondjuk elkerülöd azt, hogy feleslegesen vegyél egy újat, akkor azzal már te is tudsz pénzt spórolni. Egy autószervizbe meg szerintem elengedhetetlen egy ilyen vagy egy hasonló készülék, és hát ennyiért tényleg ez a 10-15 ezer forint, ez nem sok még ahhoz se, hogy akár valaki magánemberként vegyen egy ilyet. Jó minőségű kütyű, amennyire én meg tudom ítélni, meglehetősen pontos is. Nekem tetszik, ahogy az elején is mondtam, a linkje a videó leírásába. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó számotokra, hogyha igen, akkor kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!